4 évvel ezelőtt egy japán nevet használó, de máig többnyire ismeretlen kilétű internetes fórumozó kitalált egy szuperpénzt, a bitcoint. Ez kevéssel az amerikai bankválság után történt, és válaszféle volt a pénzügyi rendszerbe vetett bizalom megrendülésére. Az illető olyan pénzt akart, amely államoktól és bankoktól független fizetőeszköz. A bitcoin tehát pénz, de nem olyan, mint a többi. Nem lehet megfogni, zsebre vágni, de még csak nem is olyan, mint az úgynevezett virtuális fizetőeszközök általában. Egyedi módon működik, nem egy ország, egy nagyvállalat vagy egy bank hozza létre, hanem az őt működtető rendszer maga, bonyolult matematikai folyamatok eredményeképpen. Virtuális aranynak is nevezik, mert ahogyan az arany óriási energiát felemésztő természeti folyamatok eredményeképpen keletkezett, ugyanúgy jön létre a bitcoin a virtuális világban hatalmas számítástechnikai energiák felhasználásával. Kicsit bonyolult ez az egész, de rövidesen megmagyarázzuk. És ugyanúgy, mint az aranyból, sohasem lesz majd végtelenül sok a bitcoinból. Állítólag 21 millió lesz összesen, most internetes adatok szerint ennek körülbelül a fele áll rendelkezésre. Akik hisznek benne, azt mondják, ez a jövő pénze, amely már is megásta a pénzügyi rendszer és a bankvilág sírját. Az interneten legújabban kering egy történet egy norvég fiatalemberről, aki még a bitcoin felbukkanása idején, tehát 2009-ben merő kíváncsiságból $27 szertett 5000 egységnyi bitcoinra, és nemrég meglepve látta, hogy a befektetése, amiről időközben állítólag meg is feledkezett, ma $886 000 ér. Mára a bitcoin körül ott tolonganak gyors meggazdagodásra vágyó fantaszták, ugyanúgy, mint nagypénzű befektetők, miközben senki sem tudja még, hogy olyan szenzációs találmánnyal van-e dolgunk, ami mondjuk a kerék feltalálásához mérhető, vagy szimpla blöff az egész. Blumer Tamás biztos, hogy nem tartja blöffnek, különben nem cserélte volna el évtizedes banki karrierjét egy a bitcoinra épülő saját vállalkozásra. Mit mond? Helytálló a bitcoin, illetve az arany analógiája? Tehát tényleg a bitcoin ugyanaz az interneten, mint az arany a természetben? Igen, az arany értékét az alapozza meg, hogy vannak olyan tulajdonságai, amik pénzként használhatóvá teszik. Tehát például végtelenül osztható, összevonható anélkül, hogy az értéke vagy a minősége csökkenne, egy korlátolt mennyiség van belőle. Hasonlóképpen a bitcoin is összevonható, osztható, egy korlátolt mennyiségű, és az arannyal szemben megvan az a plusz tulajdonsága is, hogy gyakorlatilag erőfeszítés nélkül transportálható a világ bármely pontjára pillanatokon belül. Mindjárt belemegyünk ezekbe a részletekbe, de arról, hogy hogyan juthat valaki bitcoinhoz, azt olvastam, hogy vásárlás útján, vagy úgy, hogy maga bányásza ki. A vásárlás mondjuk értem, de mit értsek bányászaton? A bitcoin rendszer működésének egyik alapfeltétele az, hogy a rendszer biztonságát egy bonyolult számítási folyamat ismétlése garantálja. Egy adott bitcoin mennyiség tulajdonlása azt jelenti, hogy azt a kulcsot tulajdonolom, amivel elő tudok állítani egy olyan tranzakciót, amit a hálózat elfogad. Szóval lényegében arról van szó, hogy belépek a rendszerbe, ha belépek a rendszerbe, akkor a saját kompjúterem erőforrását a rendszer rendelkezésére bocsátom, és ezért cserébe bitcoinra számíthatok, az összeg pedig megjelenik a virtuális pénztáramban. Jól mondom? Igen. Jól. Igen. Kicsit bizonytalan volt. Ez egy kicsit pontatlan meghatározás, de alapvetően igaz. Miféle árukat, illetve miféle szolgáltatásokat lehet megvenni bitcoin segítségével? Mindent? Gyakorlatilag mindent, amit valaki elad bitcoinért, mint ahogy minden más devizában is ez a helyzet. Vannak olyan szolgáltatók, akik lehetővé teszik a bitcoin elfogadását olyan eladók számára is, akik különben csak dollárt, eurót vagy forintot fogadnának el. Tehát de mit, kenyeret is tudok venni érte? Benzint is, autót is, valutát is? Ennek nincs technikai akadálya. Ez csak annak a kérdése, hogy ezt a devizát az, aki ezt a terméket eladja, el akarja elfogadni, vagy nem. Annak mi a magyarázata, hogy ahogy a bevezetőben is mondtam, maximum 21 millió egységnyi ilyen szuperpénz jöhet létre? A bitcoin feltalálói ezt úgy határozták meg, hogy az a jelenlegi devizákkal szemben, ahol egy központi bank dönti el, hogy mennyi ez a pénzmennyiség, amit bebocsájtunk, ezt egy algoritmusra bízták.
Nem is volt más választások, hiszen hogyha az ember egy globális pénzt hoz létre, amelynek a szerepe tényleg ez lenne, nem egy nemzeti bankok alá vetett egységről van szó, nem is lehetett volna másképp meghatározni a kibocsátás sebességét, mint egy algoritmussal, ami megváltoztathatatlan. És ez az algoritmus az úgy néz ki pillanatnyilag, hogy minden 4 évben feleződik a bitcoin kibocsátási sebessége, és ez a kibocsátás konvergál ezáltal a 21 millióhoz 2130-ban. Akkor lehet, hogy nem is érhet bárkit már olyan szerencse, mint ezt a bizonyos norvégot, akinek $27 887 000 dollárt sikerült 4 év alatt csinálni, mert már mindenki más, aki később kezdte, lekésett az ilyen szerencséjéről? A bitcoin egy részvény egy globális virtuális startupban, egy új pénzügyi világrendszerben, melybennek vannak szerencsés alanyai, akik korábban kezdték. Annyit megértettem, hogy ezt a pénzt akkor sem adják ingyen, ha valaki kibányásza magának. Mekkora kapacitású számítógép kell azonban ahhoz, hogy valaki sikeres bányász legyen? Függ-e a sikeresség a számítógép kapacitásától? Természetesen, hiszen a hálózat azt díjazza, hogy az ember teljesítményt bocsát rendelkezésre, és a díjazás mértéke attól függ, hogy mekkora az én számítókapacitásom nagysága a hálózat egészéhez képest. A hálózat egészének a számítókapacitása pillanatnyilag már 2 nagyságrenddel felülmúlja az összes ismert szuperszámítógép összkapacitását, ugyanis pillanatnyilag már csak direkt erre a célra épített szilikoncsipekkel lehet profitabilisan bányászni. De akkor nem is lehetek már sikeres bányász, mert már akkor ilyen számítógépre nem is tehetek szert, ilyen kapacitás már akkor nincs is. Lehet vásárolni ilyen számítógépeket, de már nem egy otthoni, közönséges számítógépről van szó. Így aztán bitcoinhoz csak úgy tudok hozzájutni, hogy megvásárolom mondjuk magától? Én nem kereskedem bitcoinnal, ha magának de is lenne. Ez pillanatnyilag egy privát felhasználó számára az egyetlen lehetőség, bocsánat. A másik lehetőség lenne valamit eladni érte. Értem. A bankvilág ugye úgy működik, hogy az ember egy bizonyos összeg elhelyezésével nyit egy számlát. A bitcoin számla hogyan jön létre? Magam hozom létre. Tehát bárki, aki bitcoint használ, saját maga hozza létre azt a kulcsot, amivel utána ő a saját bitcoinjait kezeli. Bitcoinnak pont ez az egyik legérdekesebb tulajdonsága, hogy nincs szükség bankra. Nincs szükség pénzügyi közvetítőkre ahhoz, hogy a tranzakciók megtörténjenek. De valahol van egy központi nyilvántartás, Nincs. ahol nincs? Nincs. Akkor honnan lehet tudni, hogy nekem mennyi bitcoinom van rajtam kívül? Én magam tudom leellenőrizni a hálózat egész emlékezetét kérdezve, hogy mennyi bitcoinom van, és én magam tudom ellenőrizni, hogy ez így van. Na de akkor ez rengeteg csalásra ad alkalmat, nem? Ha éppen az én belátásomon múlik, hogy mit vallok be. Akkor van bitcoinom, hogyha a többiek úgy gondolják, hogy nekem van bitcoinom. Tehát hiába gondolom én úgy. Na de a többiek miből gondolhatják, mert hogy a nekem van többiek bitcoinom? épp úgy le tudják ellenőrizni. Abban a pillanatban, amikor átnyújtak egy tranzakciót, abban a pillanatban ők azokkal a matematikai eljárásokkal le tudják ellenőrizni azt, hogy az átnyújtott tranzakció valóban átadott nekik egy bitcoint. Miközben Németországban például hivatalosan is elismert fizetőeszköz lett, sőt az adózását is szabályozták, addig például nem minden ország ismeri el. Az Egyesült Államok perbe is fogta az egyik bitcoin alapítványt illegális pénzügyi tevékenység miatt. Minden jel szerint azért sokat kockáztat, legalábbis én így gondolom, az, aki erre teszi a tétjét. Nem hazárdjáték ez egy kicsit, vagy nagyon? Minden új technológiának a használata egy veszélyes dolog. Az ember föltesz rá egy tétet, én föltesztem a saját karrieremet, és sokan teszik ezt. A bitcoin értékét pont ez hozza létre, hogy sok hozzám hasonló a számítástechnikához és a pénzügyekhez értő ember tudását investálja abba, hogy létrehozzon egy új pénzügyi világrendszert, amiben ez gyakorlatilag egy részvény. Az, hogy Amerikában van a legtöbb probléma a bitcoin körül, ez annak tudható be, hogy Amerikának van a legtöbb vesztenivalója van ebben a játszmában. Milyen értelemben? Ez valóban a pénzügyi szolgáltatási rendszerek egy újrarendezését váltja ki, és egy újrarendezésben mindig annak van a legnagyobb vesztenivalója, akinek a pillanatnyi rendszerben a legnagyobb részesedése van. Tehát a Wall Streetnek van a legnagyobb vesztenivalója ebben a dologban. Na de nem a közeljövő problémája ez, mert ahogy azért így elnézem, ez olyan bonyolult rendszer ma még, hogy ebbe azért olyan nagyon nem lehet a riválist felfedezni mondjuk a Wall Street szerint, vagy a Wall Street számára. Szerintem igen. Ön mióta használ e-mailt, mióta használ mobiltelefont? A hasonló sebességgel fog ez is elterjedni,
És egy hasonló dologról van szó. Ugyanúgy az, ami a zeneiparnak az MP3 volt, az, ami a postának az e-mail volt, az, ami a telekommunikációnak a voice over IP volt, az most a pénzügyi világnak a bitcoin. A bitcoin hívei ugye azzal szokták a bitcoin kritikusokat elintézni, hogy féltik a pozícióikat a bankvilágban, de nincs abban valami tényleg, hogy ez a szabályok nélküliség, meg a teljes anonimitás, amiről itt beszéltünk, a kiberbűnözés, meg a pénzmosás paradicsomává teszi az internetet? Mindezek nem igazán helyesek így megfogalmazva. A bitcoin egy választott anonimitás, tehát ha én egy bitcoin tranzakciót végrehajtok, akkor ez a tranzakció örökre megmarad a hálózat emlékezetében. Az, hogy ez a tranzakció hozzám tartozik, vagy nem, az már az én döntésem ezt nyilvánosságra hozni. A hálózatban nem lehet olyan zavar, hogy egyszer csak eltűnik ez az egész? Nem, a bitcoin pont a hálózat emlékezetében létezik, és mivel a hálózatnak nincsen központja, ameddig a világon egyetlen bitcoin futtató számítógép van, addig ez a hálózat újra és újra föl fog állni. Tehát nem tudja elveszteni az emlékezetét. Állítólag nehezebb föltörni egy bitcoin számlát, mint megtalálni az 5-ös lottó nyerő kombinációját, így tartják. Ugyanakkor már is megjelentek, hogy olvasom, számítógépes vírusok, amelyek például foglyul ejtik a gyanútlan felhasználók gépeit, és azokat használják erőforrásnak a saját pénzbányászatukhoz. Nem lehet, hogy a bitcoin például pont emiatt előbb ássa meg a saját sírját, mint a bankvilágét? Észre kell venni, hogy a bitcoin egy készpénz. Tehát a bitcoinban nincsenek beépített biztonsági hálók. Ha én azt a bitcoint elveszítem, akkor senki nem fogja visszaadni nekem. Hogy készpénz? Hát idáig arról beszélt, hogy ha nem is virtuális, de egy rendszeren belül működő pénz. Azt mondja, hogy készpénz? Azért mondom, hogy készpénz, mert nem egy valamilyen közvetítő által átadott információról, tehát fizetésről van szó, hanem hogyha én odaadom önnek, akkor ez egy végleges tranzakció, amit semmi másképp nem lehet megfordítani, mint hogy azt ön visszaadja nekem. Tehát a viselkedésében egy készpénzszerű dologról van szó, és talán ez a fogyasztók számára ez az új nehézség ezt megérteni, hogy a tárolt bitcoinjuknak a felelősségét, hogy hogyan kell azt kezelni, hogyan kell azt tárolni, saját maguk viselik. Épp úgy, hogyha elvesztenek egy pénztárcát, és abban van 100 forint, ugyanúgy, ha elvesztik azt, amin tárolták a bitcoint, az elveszett végleg. Mikorra teszi azt a jövőt, amikor a pénzügyi világban a bitcoin általános lesz és jellemző? 5 év. 5 év? Ilyen közelre? Igen. És erre az optimizmusra mi ad okot? A múltba tekintés. Minden hasonló technológiai áttörés is hasonlóan gyorsan futott. Ahogy megismételném a kérdésemet, gondoljon bele, hogy mióta használ mobiltelefont, e-mailt, internetet. Az életünk újra több és több dimenzióját már megváltoztatta a digitalizálás. Az egyetlen, amit eddig a digitalizálás elkerült, az pont a pénzügyi rendszer volt, ami még most is ugyanúgy működik, mint több száz éve, attól, hogy a főkönyveket ma egy adatbázisban tartjuk, attól ez még pontosan ugyanúgy néz ki, mint akkor. Ami most történik, az a pénzügyi világ valódi digitalizálása. Köszönöm szépen, érdekes volt.